Ahogyan az már évek óta hagyomány, a vármegye napi ünnepségen kapják meg díjaikat azok, akik munkásságukkal kiemelkedően hozzájárultak Szabolcs-Szatmár-Bereg vármegye fejlődéséhez és népszerűsítéséhez. A közgyűlés április 26-ai ülésén döntött az idei 17 díjazottról. A Szabolcsban tartott eseményen Pro Comitatu kitüntető díjban részesült Benkő Tibor vezérezredes, korábbi honvédelmi miniszter. A Nyíregyházán született és Tiszalökről elszármazott díjazott azt mondta, bárhol járt, mindenhol büszkén vállalta vármegyei kötődését. Szabolcs-Szatmár-Bereg vármegyéhez tartozni, ez mindig kiemelő és felemelő érzés, és természetesen a legjobb elismerések közé teszem, hiszen mind a Nyíregyházától, mind Tiszalöktől kapott díszpolgári címek, azok is méltó helyen mutatják, hogy mindvégig életemben szabolcsinak vallottam magam, büszke voltam rá, és ezt hirdettem is. A vármegye kulturális életében kifejtett kimagasló tevékenységének elismeréseként Vitkai Éva vett át Kölcsey Ferenc kitüntető díjat. A vármegyei kórház sajtófőnöke azt mondta, egy ilyen elismerés egyfajta ünnepi számvetésre is készteti az embert. Nekem is lepörgött azért a fejemben, hogy az elmúlt x néhány évtized alatt mennyi minden tartozhat ez hozzá, és nagyon jó érzés az, hogy ugye ajánlják, valakik ajánlják, aztán valakik elfogadják, és hogy az ajánlás és az elfogadás is valami olyan fantasztikus érzés, hogy az ember teszi csendben a dolgát, és mégis valaki fel, vagy valakik felfigyelnek rá, és ezt olyannak tartják, ami nyomot hagy. És lehet, hogy pont a kíváncsiságom hajt tényleg mindig, meg az ember szeretetem is, mert az is tényleg mindig, és talán ez is tartja bennem azt, hogy nem a díja fontos, hanem hogy újabb és újabb kihívásokkal találja magát szembe az ember. A vármegye napi ünnepségen Csizmadia Zoltán festőművész, Demkó Ferenc helynök atya, Csoboly Attila pálinka főzőmester, Háda Sándor agrárvállalkozó, Cservenyákné Farkas Rita Olga pedagógus, Fülöp István járási hivatalvezető, Obágy Veronika pulmonológus főorvos, Bakti Judit, a Bakta Lóránt házai kistérségi szociális központ vezetője, Majoros János Bence asztali teniszező, a Rejtett Kincsek Down Egyesület, valamint Dubka György író, újságíró vett át vármegyei kitüntető díjat Sesták Oszkártól, a közgyűlés elnökétől.